3 éve tanítok, és 235 000 forint a nettóm. 7 éve tanítok, és 210.593 forint a fizetésem. 12 éve tanítok, és 251 000 forint a fizetésem. 14. éve tanítok, és 255 000 forint a nettó bérem. 15 éve tanítok, és a nettó fizetésem 316 000 forint. 22 éve tanítok, és 250 000 forint a kutatótanári fizetésem. Az elmúlt hónapokban szinte minden a közoktatás problémáiról szólt. Ezek közül a legégetőbbek, hogy mennyire túlterheltek és alulfizetettek a pedagógusok. A kormány az unió pénzére vár, az érintettek azonban 12 év Brüsszel elleni szabadságharc után ezt nevetségesnek tartják. A rendszer közben bekeményített, és elkezdték fenyegetni és kirúgni a szavukat felemelő tanárokat. Erről fog szólni ez a videó, mielőtt azonban belekezdenénk, iratkozzatok fel a csatornánkra. Egyetértünk a pedagógusok követeléseivel, épp itt az ideje, és reméljük, hogy lesz rá módunk is, érkezésünk is, hogy foglalkozzunk újra az ő fizetésükkel. Kövér László a választási kampány hajrájában még nagyon egyetértett a pedagógusok követeléseivel. Az újabb kétharmados győzelem után már azonban egészen más tónusban beszélt a kérdésről. A megfelelő minimális mértékben emelni kell a pedagógus béreket annak érdekében, hogy újra vonzó legyen a pálya, vagy vonzóbb, mint hogy most látszik. És ahogy teltek a hónapok a kampány óta, a házelnök egyre erőteljesebb kijelentéseket tett a tanári pálya és a fizetések relációjában. A tisztességes pedagógusok nem attól teszik függővé a teljesítményüket, hogy egyébként mennyi pénzt kapnak. Sokat vagy keveset. Kövér László szavai érzékeny pontra tapintanak. A tanárok fizetése, valamint a hozzárendelt felelősség és terhelés messze van attól, amit méltányosnak lehet nevezni. A legtöbb általunk megkérdezett tanár heti 50 órát dolgozik, és a kötelező heti tanóraszámuk 22 és 26 között mozog. Magyarországon az átlag heti óraszám 25,5, ez kiemelkedő EU-s összehasonlításban. Lettországban és Portugáliában ez a szám 18. Az OECD országai közül a második legrosszabb helyen állunk, ha azt nézzük meg, mennyit keres egy általános iskolai tanár 15 év tapasztalattal. Itthon a fizetések havonta nettó 170 000 és 396 000 forint között mozognak. Egy pályája felénél járó 40-es középiskolai tanár 2022-ben havonta körülbelül 240 000 forintot visz haza. A hazai tanárok fizetése jelenleg a diplomás átlagbér 60%-át éri el, míg az OECD átlag 90%. Ráadásul a magyar pedagógusoknak kell a leghosszabb ideig tanítaniuk ahhoz, hogy a fizetésük elérje a csúcsot. Itthon ehhez 42 évre van szükség, míg azokban az uniós országokban, amelyek tagjai az OECD-nek, átlagosan 25 év kell ehhez. A pedagógusok 200-300 000 forintos átlagos fizetéséből a mai viszonyok mellett szinte lehetetlen megélni. Nem véletlen, hogy több általunk megkérdezett tanár is arról beszélt, hogy a főállásuk mellett plusz munkát is kell vállalniuk. Nemrég gondolkodtam azon, hogy mennyire szégyellem azt, hogy szégyellem ezt elmondani, mert nem kéne, de hogy amúgy nyilván szégyelni az ember. Én 251 000 forintot keresek, az albéletem az megközelítőleg ilyen 150 000 forint, és akkor amíg az összes számlámat kifizetem, meg a BKV béletet, az körülbelül ilyen 200 000 forint fix költség minden hónapban. Nem lehet ebből kijönni, ezt mindannyian tudjuk. Én magántanítok állandóan. Az utóbbi években coachként is dolgozom, illetve dolgoznék, hogyha lenne rá időm, de nem nagyon van rá időm. Az én feleségem is tanár, és ő félállásban van. Az ő nettója éppen ezért ilyen 110 000 forint nagyságrendű összeg. Az úgy 2 gyerek eltartásával együtt már egy picit kevésnek mutatkozik. Havi szinten, úgy éppen ezért ki kell ezt egészíteni természetesen. Úgyhogy foglalkozom igazából mindennel, ami adódik, magántanítástól kezdve, tananyagfejlesztésen át, igazából szakmában nem illeszkedő dolgokkal is. Tehát nyáron például építőiparban szoktam elhelyezkedni. Kőműveskedésben, hidegburkolásban és villanyszerelésben szereztem némi jártasságot, úgyhogy ezekben szoktam kiteljesedni. Én külön órákat, ilyeneket szoktam vállalni. Zenélek is, én gitárórákat tartok, meg nyilván a érettségi felkészítést tartok, hogyha van rá igény. Tanári munkám mellett még 2 tevékenységet végzek. Az egyik az idegenvezetés, a másik pedig magánórák tartása. Amit most keresek, az arra elég, hogy úgy megéljek, de amikor nem tudom, kell egy
új telefont venni, vagy egy új laptopot, akkor erre azért hosszasan össze kell gyűjtenem a pénzt. Azt látom, hogy az elszegényedés által egyik leginkább fenyegetett magyar társadalmi csoport az a tanárgyerek. Azok a családok, ahol mondjuk 2 tanár van, és van mondjuk 2 gyerek, ott alapvető dolgokról kell mondani. És ez nagyon nehezen elviselhető szülőként, férfiként, családfenntartóként, akármiként, és az, hogy a nagyszülőktől kell ilyenkor segítséget kérni, ez kifejezetten felháborító. Sokan mégis azt gondolják, hogy a tanároknak igazán jó dolguk van, hiszen már kora délután végeznek az iskolában, és különben is az egész nyaruk szabad. Nagyon szeretném, hogyha azok, akik ezt mondják, azok csak egy hétig működnének tanárként. Tehát csak egy hétig tanítanának. Nagyon szívesen megnézném, hogy mit reagálnak, hogyha végigcsinálnak egy ilyen hetet. Én amióta tanítok, azóta nem volt egy szabad nyári szünetem, tehát nyáron is rengeteget dolgoztam, múzeumokban, tárlatvezetőként táboroztattam. Amikor hazamegyek, akkor én beírom a naplót, kinyitom a tankönyveket, próbálok felkészülni a következő napra, nem nagyon használhatók a tankönyvek, tehát egy csomó dolgot kitalálok hozzá, most például dolgozatot fogok javítani. Nincs olyan nap, amikor este 8 előtt érnék haza, úgyhogy nem nagyon látom azt, hogy ezt mondjuk így pénzben kifejezve arányos lenne, és az mind-mind zömmel ehhez az iskolai tevékenységen kötődik át a főállásomhoz. Hogy nem ezért kell minket irigyelni, és nem is a bérünkért, ugye ez kiderült, hanem hogy nekünk olyan munkánk van, ahol mi szeretetet kapunk, meg szeretetet adunk, és ez az igazán irigyelni való, nem pedig a 3 hónapos, vagy 6 hetes, vagy most teljesen mindegy mekkora szünetünk. Talán triviálisnak hangzik, de a tanárok fizetése az egész társadalmat érinti, hiszen azok az országok sikeresek, ahol rendben van az oktatás. A tanárok minősége annál jobb, minél jobban megfizetjük őket, mert minél jobban megfizetjük őket, annál inkább a jobb képességű hallgatók mennek tanárnak, és akkor ez így lehet mondani. És a jó eredményű gyerekek, ugye azok jó állampolgárok lesznek, adót fizetnek, tehát ezt Hanusek számította ki, hogy hát ez ugye amerikai módra egy egységgel jobb tanár csilliárdokkal gazdagítja az amerikai gazdaságot, hát így egy jó magyar tanár is nagyon sokat tesz hozzá a GDP-hez. A megnövekedett munkaterhek miatt általános probléma lehet a tanároknál a motiváltság kérdése, valamint az is, hogy mennyire tudják megfelelően ellátni a feladatukat. Nem vagyok kiégve. Nagyon szeretem még mindig, amit csinálok, szóval ezt nem érzem, hogy ki vagyok égve, de egyre több bennem a dű. Az biztos. A feleségem egyébként egész eddig a gyerekekkel volt otthon, és most ért vissza idén a munkába 6 év után. És ő mondta azt, hogy a tantestületnek a hangulata az akkorihoz képest ilyen kripta jellegű, és nem azért, mert egyébként megváltoztak a személyes viszonyok, nem azért, mert kevésbé szeretjük egymást, vagy kevésbé szeretnénk egymással együtt dolgozni, de egyszerűen kevésbé van egymásra időnk, türelmünk, kapacitásunk arra, hogy valami újat, valami máshogyan közelítsünk meg. Nincs már olyan kedvem nekiülni esetleg egy készülésnek, elvész a kreativitásom, szorongást érzek, tehát hogy vannak ennek ilyen pszichoszomatikus tünetei is. Csak egy ideig, óráig képes ez felülírni, az az öröm, amikor bemegyek az osztályterembe, és sikerül egy óra jól. A jövővel kapcsolatban elbizonytalanodom, tehát én most azt érzem, hogy így mindent meg kell tenni, ami megtehető, és utána, ha nem lesznek változások, akkor nyilván át kell gondolnom a saját életemet, hogy hogyan tovább. A motivációm az nem csak a fizetés meg a nagyon sok munka miatt lesz egyre kevesebb, hanem amiatt is, hogy most egy olyan nat szerint kell a gyerekekkel dolgoznunk, ami megint csak nem teszi lehetővé, hogy olyan tanár legyek, vagy azzal foglalkozom az órákon, amikkel szeretnék, mert nagyon sok nem fontos dolgot kell tanítanom, hogy finoman fogalmazzak. Az, hogy nincs rendben a tanárok fizetése, és gondok vannak az oktatással, a Fidesz is érzi. Nem véletlenül mondják el minden egyes alkalommal, hogy egyetértenek a tanárok bérköveteléseivel. Igen ám, de van egy kis gond. A kormány szerint nincs elég pénz a hazai büdzsében ahhoz, hogy megfelelő mértékben megemeljék a pedagógusok fizetését. Ezért Brüsszeltől várnak segítséget. Igen, jól hallották, Brüsszeltől. Önnek is joga van tudni, mire készül Brüsszel.
Brüsszel elhibázta, elrontotta, elbaltázta. Állítsuk meg Brüsszelt. Ehhez képest Orbán Viktor is a legnagyobb természetességgel felelte a kérdésünkre, hogy Brüsszelen múlik a magyar pedagógusok béremelése. De mikor emelik meg a pedagógusok fizetését? Amint tudjuk. De mikor fogják tudni? Amit megállapodtunk az Unióban. Megkérdeztünk több tanárt, hogy mit szólnak ahhoz, hogy a kormány Brüsszeltől vár plusz forrásokat a fizetésemelésükre. Lehetségesnek tartom. Tehát hogy nyilván, hogy vannak dolgok, amire meg van pénz, vannak dolgok, hogy veszteséges vállalatokat sikerül megvásárolni. Arra van pénz, erre meg nincs. Tehát a jövőre nincs, a teljesen kilátástalan gazdasági célokra megvan. Láthattuk, hogy vannak olyan dolgozók az országban, akiknek szintén a költségvetésből fizetik a fizetésemelését, és érdekes módon az övékét sikerült megoldani, az ezt régóta követelő tanárokét pedig nem. Most az, hogy kire várunk, hogy emelések legyenek, Európai Unióra vagy nem tudom, magyar társadalomnak a valamiféle belátóbb hozzáállására a tanárokkal kapcsolatban, engem ez őszintén szóval ez a része hidegen hagy, de hogy ezzel a területtel valamit súlyosan, sürgősen, gyorsan, mélyrehatóan tenni kell, az egészen bizonyos. Semmi más nem látok, csak egy politikai mahinériát olyan szempontból, hogy a brüsszelezésnek egy újabb árnyalatát lehetett adni, hogy hát azért nincsen béremelés, mert hogy Brüsszel. Navracsics Tibor szerint azonban nincs abban semmi meglepő, hogy a kormány az Európai Uniótól vár pénzt a magyar állam alkalmazottainak fizetésemelésére. Nem példanélküli az, hogy az Európai Unió beszáll társfinanszírozóként más országokban is, de nálunk is, például amikor az államigazgatási reformot csináltuk 10 és 14 között, akkor az úgynevezett államreform operatív program keretében az Európai Bizottság ugyanúgy beszállt társfinanszírozóként. Ez lehet jó. Lannert Judit oktatáskutató olyan példáról még nem hallott, hogy egy tagország a tanárainak a fizetését uniós forrásból akarja fedezni. Ez eddig egy tiltott dolog volt, vagy legalábbis elsősorban fejlesztés és nem működésre adták a pénzt. Tehát ez teljesen új dolog lesz. Talán látva az oktatás válságát, ami nem csak Magyarországra jellemző, vagy a tanárhiányt, kezdtek olyan gondolatok előjönni a bizottság részéről is, hogy akár bérekre is, vagy bérek fejlesztésére is lehet ezt a pénzt költeni. Az elmúlt hetek eseményeit látva a feszültség egyre nő a közoktatás körül. A budapesti Kölcsey Ferenc Gimnázium több oktatóját is kirúgták, miután a tankerület figyelmeztetései ellenére részt vettek polgári engedetlenségi akciókban. Amikor az ember szembesül azzal, hogy 30 éve dolgozik, és egyik pillanatról a másikra azt mondják, hogy most már nem kell jönni, az azért rosszul tud esni nagyon. Nem adhatták át nekem a levelet konkrétan kézbe, és mondták, hogy meg kell várnom a postai kézbesítést, de mondtak egy igent arra a kérdésemre, hogy a levélben az áll le, hogy felmondtak nekem. Úgy tűnik, hogy a kirúgások nemhogy elvennék az emberek kedvét a tiltakozástól, hanem inkább olajat öntenek a tűzre. Az október 5-i hídfoglaláson és az azt követő tüntetésen becslések szerint 40 000-en vettek részt, és a transzparensek alapján a diákság szokatlanul élesen mondta el a véleményét a regnáló hatalomról. A központi hatalom ezután sem változtatott a stratégián. A külső pesti tankerületi központ tömegesen figyelmeztette az engedetlenségi akciókban résztvevő pedagógusokat. Erre az volt a válasz, hogy egy igen meglepő időpontban, péntek reggel 8 órakor közel 1000-en tüntettek a hivatal előtt. Tehát miközben ezrek tüntetnek a jobb oktatásért, a hatalom részéről eddig egyetlen valódi reakció született, kirúgták és megpróbálták megfélemlíteni a tanárokat. A megfelelő mértékű fizetésemelésről ugyan azt mondják, hogy lesz, de több hónap után sem árulják el, hogy mikor, és az sem, hogy pontosan mennyi. Mi a legkorábbi időpont, amikor megtörténhet az a mértékű béremelés? Olyat, amit nem tartunk be, nem tudok ígérni. Azt tudom pillanatnyilag ígérni, hogy jövő év január 1-én újabb 10%-os pedagógus béremelés lesz, és a kormány azon dolgozik, hogy az Európai Unióval olyan megállapodásra jusson, ami az Európai Unióból bennünket megillető források
egy részét is pedagógus béremelésre, lehetővé teszi, hogy a pedagógus béremelésre fordítsuk. Nem tud egy ilyen gazdasági helyzetben egyetlen európai kormány sem sok 100 milliárd forintra elköteleződni, mert vagy be tudjuk tartani, vagy nem, és olyan vállalást mi nem teszünk, amit nem tudunk betartani. 2 héttel később az újabb diáktüntetések előtt egy nappal a kormány már kész volt konkrétabb vállalásokat tenni. Amennyiben a megállapodás létrejön, úgy már 2025-re elérjük azt a kitűzött célt, hogy a diplomás átlagbér 80%-át keressék a pedagógusok. Ez a mai előrejelzések szerint azt jelenti, hogy jövőre mintegy 21%-kal, 20,8%-kal kell a pedagógusok bérét megemelni. Az azt követő évben, hogyha a jelenlegi bázishoz nézzük a pedagógus béremelést, akkor közel 25%-kal kell megemelni, és egy évvel később pedig, tehát a 2025-ös évben pedig a jelenlegi bázishoz mértem közel 29-30%-kal kell megemelni a pedagógus béreket. A kormány eközben azt kommunikálja, hogy a tanárok már 2-szer kaptak 10%-os emelést, és még jövőre is fognak. Ezzel csak az a probléma, hogy valójában nem a fizetésüket emelték meg, hanem a pótlékot. Volt 2-szer 10%-os pótlékemelés, és most még egy harmadik van belengedve januártól. Hát azt gondolom, hogy ez jelenleg az inflációt se fedezi. Tehát ez nem tárgyalási alap, az az igazság. Mondták, hogy ekkora meg akkora, micsoda béremelés volt, de hát, hogy nekünk van egy alapbérünk. Az én alapbérem a 180 akárhány ezer forint. És a pótlékokkal együtt, tehát ez az osztályfőnöki bérpótlék például, vagy az ágazati pótlék, azokkal kiegészítve lett 255 000 forint a fizetésem. Tehát nem mindegy, hogy az alapbérre kapok mondjuk egy 10%-ot, az egész fizetésemre kapom, vagy a pótlékra. Az is kulcskérdés, hogy 2022-ben még miért mindig a 2014-es minimálbérhez kötik a pedagógusok bérét. 2014-ben történt egy jelentős pedagógus bérrendezés, és abban az volt nagyon jó, hogy a mindenkori minimálbérhez volt kötve a pedagógusoknak a kezdőfizetése. És ez egy garancia volt egy pedagógus számára, hogy én pedagógus leszek, akkor hosszú távon a bérem értékállósága az megmarad. Ezt viszont, és ezt nem szokták megemlíteni, egy év múlva kivették. Tehát gyakorlatilag 2015 óta, ha jól számolom, a pedagógus bérek a 2014-es minimálbérhez vannak rögzítve, azaz folyamatosan veszítenek az értékükből. A tanárok alacsony fizetése azért is kifejezetten problémás, mert nem vonzza be a fiatalokat a pályára. És miközben a pedagógusi kar előregszik, már most is jelentős a tanárhiány. Hát ha minden úgy marad, ahogy most van, akkor 5 éven belül az 5-öde eltűnik a tanároknak, és nem jönnek újak. Tehát ez mindenképpen nem csak a mennyiségi probléma, de olyan problémák is vannak, hogy idős tanár, nagyon nagyok a generációs különbségek, tehát már a szülők és a pedagógusok közötti kommunikációt nehezíti meg ez a nagy generációs szakadék. Amikor hívunk be embereket, hogy akkor meghallgassuk őket, alkalmasak-e ők erre az állásra, és úgy találjuk, hogy igen, és úgy tűnik, hogy meg tudunk egyezni, és nagyszerű, akkor kerül szó a fizetésekről. És ilyenkor van az, hogy vagy azt mondják, hogy jó, akkor köszönjük szépen, akkor felejtsük el egymást, de most rögtön, vagy pedig 2 nap múlva telefonálnak, hogy találtak egy másik lehetőséget. Ez egy össztársadalmi problémává változik így. Nem csak arról van szó, hogy az egyes pedagógus meg tud-e élni, azra mondhatnánk, hogy az az ő problémája, hanem arról van szó, hogy nincsen elegendő tanár a rendszerben. Hogyha ez a cél, hogy a legtehetségesebb fiatal tanárokat terjesszük a pályától, akkor remek, akkor a rendszer most tökéletesen működik. Nagyon alacsony fizetés, a diplomás fizetésekhez képest alacsony fizetés egyszerűen nem vonzza be a fiatalokat a pályára, illetve nagyon sokan elhagyják a pályát, mert nem tudnak megélni, viszont máshol is jól tudnak boldogulni. Felmerült a kérdés, hogyha ennyire rossz a helyzet, miért nem mennek el sokan jobban fizető állásokba? Rájöttem, hogy én ezt nagyon szeretem csinálni annak mindenféle nehézsége ellenére. Tehát, hogy nyilván, hogyha nem hinnék benne, meg nem szeretném, tehát nem okozna örömet az, hogy mondjuk taníthatok, akkor nem csinálnám. Mert igazából másért nincs értelme ebben a helyzetben lenni, mert ez egy ilyen Darwin-díjas helyzet tulajdonképpen, tehát hogy az ember így teljesen vesztes helyzetben még élvezi is azt, amit csinál, ez így nem a legjobb. Nem nagyon tudom magamat másnak elképzelni, de azt mondják, akik nem tanítanak, hogy higgyem el, hogy azért mást is lehet szeretni, más munkát, és más munkában is meg lehet találni az örömöt. Most még nem tudom magamat elképzelni. Ha
tényleg a körülményeket nézzük, akkor már rég ott kellett volna hagynom a pályát, úgyhogy ilyen szempontból a gyerekek tartanak még a pályán, és remélem, hogy meg is tartanak, de ennek akkor sincs így értelme, hogyha én közben tönkreteszem magam. Vannak ugyanakkor jó nemzetközi példák, amelyeket érdemes lehet követni. Történelmi és kulturális szempontból Magyarországot például össze lehet vetni Portugáliával. A déli országban 20 éve, amióta bevezették a PISA-teszteket, folyamatosan javulnak a tanulmányi eredmények. Ők egy 10 éve meglépték azt, hogy adatok alapján, demográfia, útviszonyok, racionalizálták az iskolálózatot, csináltak iskolaközpontokat, és ezt a helyi, regionális oktatási hatóságokkal, önkormányzatokkal ezt végig meccselték, és egy év alatt ez végül is beállt. Ez most annyira sikeres lett, hogy, mint említettem, nálunk a pedagógusok a diplomás bérek 60%-át kapják, a EU átlag a 90%, és az észteknél is körülbelül ennyi. A portugálok 30%-kal tudnak most többet adni a pedagógusaiknak, mint amilyen a diplomások átlagbére. Több ezeres diáktüntetésekkel indult a tanév, és október közepén úgy tűnik, hogy a diákok, a tanárok és a szülők egyre elszántabbak a kérdésben. A Telexszel minden fontos oktatási eseményen ott leszünk, ezért arra kérünk titeket, hogy támogassátok a munkánkat és iratkozzatok fel a csatornánkra.